A vörösvári Majzliné acélréka hozta létre azt a galériát, amelynek az alkotói kiállították műveiket a zeneiskola aulájában a 2010-es év első kiállításán. Egy webgalériát működtetek, ahol több mint 60 művész grafikáit árusítjuk, és nagyon fontosnak tartom a fiatal kortárs művészek támogatását. Most egy év alatt 7 képzőművészeti egyetemet végzett kortárs művész csatlakozott a galériához, és nekik adtunk lehetőséget ennél a kiállításnál. Hát a helyszín az, ami meghatározta, hogy milyen képeket állítottunk össze, mivel ez egy zeneiskola és alapvetően gyerekek járnak ide. Olyan kiállítást szerettünk volna, ami őket is megfogja, és mivel az állatos képek az a gyerekek számára érdekes, ezért választottuk ezt a tematikát, hogy az állatábrázolás a kortárs művészetben. A Protokoll galériában jelenleg több mint 500 grafika található, mintegy 60 kortárs művésztől, egyedi és sokszorosított alkotások. A válogatásra most tehát állatos képek kerültek. Köztük olyanok, amelyek távoli kultúráktól ihletettek, mint Lél ősi Enikő képei, vagy könyvillusztrációk, mint Nagy Boglárka művei. Igazából én mindig szeretem rajzolni, anyukám megőrizte még a 1,5-2 éves rajzaimat is, úgyhogy valahol ez automatikusan adódott, hogy én általános iskola mellett elkezdjek rajzolgatni. Aztán ez volt a cél is, hogy ezzel foglalkozzak, amikor ugye iskola után tovább kellett menni. Szívesen rajzolsz gyerekeknek? Igen, mert az jó színes lehet. Felnőttek nem feltétlenül szeretik azt, hogyha valami borzasztóan színes, vagy aranyos, ott inkább ilyen komolyabb témákat szeretnek kitenni. A végeredménnyel mindannyian találkoztunk már. De hogyan készül az illusztráció egy mesekönyvbe? Persze elolvasom legalább egyszer a szöveget, de valamikor többször is, és megpróbálom kiválasztani azt a részt, ami a legizgalmasabb. Illetve, nem tudom, szinte minden olvasónál, ahogy olvassa a könyvet, úgy szépen megjelennek a képek a fejébe. Most amelyik nekem a leginkább tetszik, azokat mindig lerajzolom vázlatszerűen, és akkor azt mutatom meg először az írónak, a kiadónak, a megrendelőnek. Technikában pedig mutatok egy-két régebbi munkát, ahonnan akár ő is választhat, hogy milyen technikával, mi illen a könyvhöz, de sok mindent én javasolok, de mindig egy ilyen próbamunka, próbarésszel kezdődik, hogy a megrendelőnek is tetszen, és persze fontos az, hogy tudjam, hogy milyen korosztálynak szánja, ha esetleg ez a műből nem derül neki, és akkor annyira lesz színes, részletes, érdekes, vagy éppen nagy bumszli állatok, mert hogy kicsik kapják. Akvarell, linómetszet, tus, rézkarc, pasztel, akvatinta, lágyalap, mélynyomás, magasnyomás, hidegtű, foltnyomás, monotípia, alukarc. Aki nem próbálta, nem tanulta, el sem tudja képzelni, hányféle módszerrel készülhetnek alkotások a papírra. A kiállítás ezekből a technikákból is ízelítőt nyújt. Rajztanárok is szoktak hozni ide tanulókat, osztályokat, megnézni a kiállításokat, ezért például fontos szempont volt, hogy különböző technikájú képeket is kiállítottunk, és magyarázó szöveget is írtunk, ami talán, hogyha a gyerekek nem csak a rajzórán hallanak egy technikáról, hanem itt megnézhetik, hogy kortárs művészek nagyon nívós grafikája, ez hogy néz ki, és például egy nagyon konkrét példa, hogy egy linómetszetnek hányféle megoldási módja van, miközben igazából csak egy van a köztudatban. Tehát nagyon fontos az, hogy itt a gyerekek ezáltal egy nívós grafikákon keresztül tanulják meg a technikákat. Hogy működik ez a technika, a linómetszet? Az úgy működik, hogy linóba metszem a képet, tehát minden színt, amit látni lehet a képen, az egy külön linoleum darab. Kimetszem egy vésővel, utána felhengerelem rá a színt, és végül lenyomtatom egy papírra, úgyhogy a papíron alakul ki a kép. Hogyha több színű a kép, akkor több linóról, több rétegben nyomtatom rá. Egy ilyen nyomdával tulajdonképpen hány képet lehet elkészíteni egy mesteren? Hát amíg tönkre nem megy a nyomóduc, de 100-ba van ez meghatározva. Tehát elvileg 100-nál többet nem lehet készíteni róla.
Van ennek jelentősége egyébként így a mai korban, amikor mondjuk a színes fénymásolással vagy nyomtatással már akárhány példányt elő lehet varázsolni bármiből, tehát érdemes akkor még ezzel dolgozni? Érdemes, mert mindig új, izgalmas variációk jönnek ki egyrészt, másrészt meg ugyanúgy, ahogy a Mona Lisát is megnézhetjük könyvbe, és mégsem ugyanaz, mint eredetibe. Ez is minden eredeti példánynak van egy külön kis bája, tehát amit nem ad vissza egy nyomtatott kép, egy offset kép. Grafikákkal találkozhatunk tehát mesekönyvben, verseskötetben, albumban, a világhálón vagy akár a tévében. De az igazi mégiscsak szemtől szemben. Ezért jött létre ez a kiállítás is. Mert a szemet gyönyörködtető alkotások a lelket is táplálják. Ez a kultúra küldetése. Mindenki azt mondja, hogy válságban a grafikára nem lesz igény, hát nagyon nagy igény van, az a tapasztalatom, az igényes ajándékra nagyon nagy az igény, és én pont azt teszem észre, hogy válságnál jobban megnézik az emberek, hogy mire költenek, és sokkal többen vesznek most, azt mondják, 5000 forintjuk van, de akkor 5000 forintért viszont egy maradandót szeretnének adni, vagy pedig egy esküvői ajándékra, egy keresztelői ajándékra. Úgyhogy a tapasztalat az, hogy nagyon is van rá kereslet. Holló Anna, Kárpáti Éva, Lél Ősi Enikő, Ligeti Miklós, Maghult Gabriella, Maróti Bódi Dénes és Nagy Boglárka képei január 29-éig tekinthetők meg a Vörösvári Zeneiskolában.